Szép jó estét kívánok, sok szeretettel üdvözlöm Önöket, azokat a kitartó nézőket, akik a tomboló vihar és a zuhógó eső ellenére átverekedték magukat Szentendre belvárosán egy jó kis beszélgetésre. Én Lévai Balázs vagyok, és a hangfoglaló programnak a könnyű zenei, mondjuk azt, hogy talkshow sorozatának a szentendrei kihelyezett állomását fogjátok látni, hallani, és a vendégünk nem lesz más, mint mondanám, hogy Szentendre saját szülöttje, de te nem vagy szentendrei születésű. Evzámbó István, zenész, képzőművész, performer, író, költő, szívhez szóló dalnok. Kihagytam valamit? Biztos. Majd adogatnunk, egy mikrofonunk van, ezzel kell megosztoznunk, hogy pont azon gondolkoztam idefele jövet, hogy te elképesztően sok művészeti ágban kipróbáltad magad. Van olyan terület, művészeti terület, ahol mondjuk lett volna titkos vágyad alkotni, vagy kipróbálni magad, nem tudom, mozgásművészet, tánc, vagy bármi más, de valahogy nem került sorra? Erre nem került sor, de mindent, amire vágytam, azt azért kipróbáltam. Akár sikeres volt, akár sikertelen, tehát a kíváncsiság hajtott mindig ezen a területen. De tánc meg az ilyesmi, furcsa mód a színház, az is színészet, az valahogy elkerült a érdeklődést. Picit majd tarts közelebb a mikrofont, mert én alapból kicsit kiabálok. Ha jól számoltam, 50 éve jön Szentendrén. Korrekt ez a szám? Salgótarjánban születtél, ha jól olvastam, meg jól néztem utánad, akkor 8 éves voltál, amikor ide költöztettek Szentendrére, tehát az számoltál, az kerek 50 év. Annak idején Salgótarjánból a családot hogy került Szentendrére? Salgótarjánba születtem, de tulajdonképpen csak a kórházba vittek be az édesanyámat, hogy ott szüljön meg, mert eredetileg apai ágon Etesről származik a család. Az én édesanyám, mint friss tanítónéni, oda került, ott ismerkedett meg édesapámmal, akik régi etesiek voltak. Pékségük volt, egy pékség dinasztia mondhatni, annak az apukája, az én apukám apukája is pék volt, de nekem ezekről az időszakokról, erről az időszakról valójában nincs élményem, nincs semmi emlékem, tehát nem tudom, hogy mi volt, ezért én... És sose akartam pék lenni, viszont amikor hat Petőfi bányán laktunk, akkor én 6 éves voltam. Tehát a család így Etesről Petőfi bányára költözött. Petőfi bányáról vannak emlékeim, és utána pedig 60-ba költözött a család, és a 60-ból én 7 éves koromba kerültem ide Szentendrére, és gyakorlatilag azóta él itt a família. Ugye mi már többször kerültünk ilyen helyzetbe, hogy különböző szituációkban beszélgettünk, volt emlékszem, nem tudom, emlékszem, a Műcsarnokban volt még 2011-ben, amikor volt a bizottság kiállítás. Most próbálok nem untatni, oké? Okay? Tehát, hogy nem ugyanazokat feltétlenül megkérdezni, de mondjuk nyilván ez a beszélgetés alapvetően az a zenei pályafutásodról is szól majd, de például, amit nem tudtam rólad, és utána olvastam, az például az volt, hogy azt mondtad valahol, hogy te gyerekkorod óta látcsőmániás vagy. És akkor ezen ugye elgondolkoztam, hogy téged a látcsövek, tehát mi érdekel bennük, a szerkezet, vagy az, amit láthatsz velük, vagy csak ez egy marhaság volt, amit mondtál egy interjúban így véletlenül? Nem volt marhaság, valóban mindig szerettem a látcsöveket, és hát szerettem nézelődni, az az igazság, mint annyian, ugye? Egyébként nagyon érdekes, ez máig is megvan ez a szokásom. És például sokszor megmosolyognak, amikor fesztiválokon az öreg bácsi elmegy, mondjuk a Volt Fesztivál nagy színpadján van 30 ezer ember, és olyan messze van a nagy színpad, hogy semmit nem látok belőle gyakorlatilag, iszonyú jó minőségben hallom viszont. Előveszem a távcsövemet,
És látom, ahogy a előadón folyik le az izzadság, meg mindent gyönyörűen tudok látni. Tudod, mi történik? Körülbelül egy percig tudom nézni, mert rögtön elkérik tőlem. Hagy nézzek már bele. Tehát másnak is van erre igénye. Hát én látszó mániás vagyok, de hát annyira azért nem mánia, de mindig vittem magammal sokat. Gyerekkoromban nagyon sokszor voltunk barátaimmal az kempingezni, ilyen nomádba adtuk elő, kenuval kimentünk a Szentendrei szigetre. Csodálatos törzseink van ott, egy olyan szakasza a Dunapartnak, ami árterület, szinte lakatlan, és például oda mindig viszek magammal távcsövet, ott ugye lehet figyelni a természetet is, meg mindenfélét. Például, hogyha valaki jött a táborba és átfütyült, akkor meg tudtam nézni, hogy ki az. Szóval elég jó praktikus okai is vannak. Éppen érdekes, ma már nem nagyon hordunk látcsövet magunkkal. Azt gondoljuk, az okostelefon az ezen a téren mindent megold. És a látcsőnek a másik változatát, a mikroszkópot is nagyon szeretem. Volt is mindig ilyen kis mikroszkópom. Tehát, hogy... És most öreg fejemmel tervezek is, hogy egy komolyabb mikroszkópot veszek. Nekem az is egy látcső. Nem értek hozzá, hangsúlyozom, csak... Tehát nem, te magad mondod, hogy a zenéléshez se értettél, és ehhez képest egész jó kis zenekarokat csináltál, tehát nem kell feltétlenül érteni valamihez. De ha itt tartunk, hogy az első zenekart, amiben játszottál, vagy a zenekarodat, még, ugye ez még Kecskeméten történt, mert hogy te oda kerültél ipari tanulónak, nyomdász ipari tanulónak, és ott ugye te kerested meg ezt a bandát, vagy ugye billentyűztél és szájharmonikáztál, de hogy ennek mi volt az előzménye? Te ugye te zenészként is autodidakta vagy, gondolom. Így van. Hát ez úgy történt, hogy én a Szentendrei Ferences gimnáziumban jártam, nagyon nem szerettem tanulni, és második gimnáziumban bedobtam az unalmast a szülőknek, és mondtam, hogy én nem akarok tanulni. Tehát bármit csinálok, de nem akarok többet iskolába járni. Olyan dologra kell figyelnem, ami nem érdekel, stb. Hát 16 éves az ember akkor, 15 más, amikor gimibe kerülte. A iskolai oktatás magát nem ismertem, csak nem érdekelt az óra, amin ülök, és mondom, most itt töltöm az időmet, és semmi nem érdekel az egészből. Viszont akkor én már festegettem, meg zenével is foglalkoztam, hát nem foglalkoztam, szórakoztam magamat. És hát ugye ennek az lett a vége, hogy azt mondta a szüleim, azt mondták, hogy oké, akkor kiveszünk az iskolából, viszont ha nem tanulsz, akkor szakmát kell, kisfiam, és akkor így akkor szakmát kellett tanulnom. Na de mit tanuljak? Ugye ez egyébként ez a fellázadásom, ez augusztusban volt, tehát a tanév kezdete előtt, és akkor úgy kerültem Kecskemétre, hogy az én édesanyám az anyai ágon Kecskemét, tehát kecskeméti származású, és kisgyerekként mindig a nagypapáéknál Kecskeméten üdültünk. Tehát én nem volt ellenemre ez a Kecskemét, és mivel Kecskeméten volt a édesanyám húgának a férje, egy nyomdába dolgozott, a kecskeméti nyomdába, az ő segítségével tudtak még abba a tanévbe, hogy ne veszítsek tanévet, az utolsó pillanatba berakni nyomdász tanulónak. Na, így kerültem Kecskemétre, és így lettem nyomdász ipari tanuló. Nagyon érdekes volt, hogy ugye, amikor először mentem a nyomdába, eleve nagyon durván érintett, hogy reggel 6-ra kellett bemenni. Hát olyan korán én még ugye nem keltünk fel, de amikor bementem, megismerkedtem a tanuló társakkal, már az második nap oda jött hozzám az egyik, aki már tanuló volt ott, a második éves volt, oda jött hozzám egy srác, gépi szedő foglalkozása volt. Azt mondja, hogy hallom, te Pestről jössz, és hogy tudsz zenélni. Azt mondja, nekik van egy zenekaruk, hogy nincs-e kedven bemenni. Hát mondom, hogy de lenne.
mondjuk nem Pestről jöttem, hanem Szentendréről, meg zenén is nagyon tudok, szájherflizni tudok egy picit, meg egy nagyon picit tudok zongorázni is, de mondom, én szívesen mennék. Szóval nagyon jó, akkor menjek el a Szilágyi Károly nevű művelődési házba volt ennek a zenekarnak a próbaterme. A zenekarnak az volt a neve, nem fogod elhinni, hogy heroin. Azt se tudtam, mi ez a heroin. Szerintem ők se. Tehát akkor senki nem tudhatta, csak valami kemény dolognak, hogy az valami nagyon durva, kemény dolog lehet, ezzel engem nem is foglalkoztam vele, így utólag mondtam, hogy ez milyen volt akkor, 1967-et írunk, kiplakátozva egy ilyen Kecskeméten, hogy játszik a heroin nevű zenekar, tehát ez senkinek nem tűnt fel, hogy ez probléma lenne, ugye? És hát én ott megfeleltem, kaptam egy klafiszettet, úgy hívták azt a hangszert, mert nekem nem volt saját hangszerem, és akkor így beszálltam a zenekarba. Egyébként ez a hely, ahol mi játszottunk, a Szilágyi Károly művelődési ház, mint később kiderült, ez három házzal arrébb volt, ahol azóta is legjobb barátom, Felugosi Laca alkotó társam lakott. És aztán később, igen, már én egy éve lent játszottam, vagy lent voltam Kecskeméten, amikor megismerkedtem később a Lacával, mint képző művész, és akkor ugye attól kezdve mi együtt is dolgoztunk. A heroin milyen dalokat játszott a heroin? Gondolom, ezek jó részt feldolgozások voltak, vagy külföldi dalok? Hát csak külföldi dalokat játszottak, és hát Spencer Davis volt a fő profil, meg rock'n'rollok, bluesos alapú rock'n'rollok, és emlékszem a Spencer Davis Group-tól több számot is játszottunk. De utána néhány évvel később ugye visszakerültél Szentendérre, azt néztem, hogy 1970-ben a kempingnek voltál az éjjelőre, jól mondom, javíts ki, hogyha... Igen. És egészen pontosan onnan vitte a rendőrség, ugye, hogyha jól olvastam, vagy jól emlékszem, azért a bizonyos performanszért, amit itt tartottatok a... Hol is? A főtéren, vagy hol? Ezt tudom, hogy egy nagyon hosszú történet, és nem is nyilván annyira nem akarok belemenni, de mondjuk szerintem abból a szempontból fontos, hogy ugye te már fiatalon is dadaistának vallottad magad. Ez még szerintem érdekes, hogy valaki, mert valahol ezt mondta, hogy én fiatal dadaistaként. Szóval ez mikor születik meg az emberbe, és ennek kapcsán mi volt például ez a performance, amiért 6 hónapra kivontak a forgalomból? Ehhez egy kicsit még akkor visszatérnék a zenei, tehát a heroinba való játszáshoz. Engem elcsábított egy még híresebb helyi zenekar, a Reverse együttes. Akkor menni lehetnék, hogyha ide elcsábítottak? Elcsábítottak, mint billentyű is, hogy menjek hozzájuk játszani. Ők már az Aranyhomokba játszottak, ami nagyon nagy szó volt, meg pénzt is kaptunk, amúgy amatőr zenekar voltunk. És játszottunk az Aranyhomok teraszán, minden héten egyszer. És én a képzőművészettel akkor már úgy foglalkoztam csak, mert én nem akartam festő lenni, vagy ilyesmi, hogy majd én... Nekem csak tetszettek a képek. És amikor én megismerkedtem, Herbert Ried a Modern Festészet című könyvének köszönhetem, nem tudom, hogy került egyszer a kezembe, de amikor én azt belelapoztam, akkor nekem az egy világ tárult fel előttem, ami úgy lerövidítve azt mondanám, hogy abból azt vettem ki, hogy hát amit én csinálok így magamtól, az már rég meg van csinálva valójában. És akkor nekem nagyon tetszett a modernizmus, a modern festő, illetve nagyon sok festő, és mivel tetszett, én abban a stílusban dolgoztam. Mit tudom, tetszett a Van Gogh, akkor Van Gogh stílusában csináltam, mit tudom, 3 hónapig Van Gogh voltam én is, de nem másoltam, hanem csak a stílust vettem át.
hogy ne ugyanaz legyen, mindig kitaláltam valamit. De nem volt mondani valóm, vagy ilyesmi, hanem hogy legyen nekem egy olyan Van Gogh-os, tetszett. Elkészült, fölraktam. Hát mondom, csinálok még egyet, mert azért akkor lett kettő. Meguntam, akkor Paul Klee, jaj, de jó a Paul Klee, gyerekrajzokat után, az Jézusom, milyen, mekkora ötlet, hát én is csinálok. Akkor csináltam egy pár Paul Klee képet, akkor megtetszett Salvador Dali, na, szóval a polgárháború előérzete, abban a stílusban csináltam legalább 6 képet. És így tovább. Majd, ugye közben azért én Kecskemétről haza is jártam, észrevettem, hogy itt vannak megyei tárlatok, akkor találkoztam először kortárs képzőművészettel, akkor ismertem meg Vajda Lajost, meg az egész európai iskolát, és Deimpált, stb. Ami szintén nekem szárnyakat adott, de a Herbert Reed könyve olvasásakor, ahogy így én mentem végig a stílusokon, ott én belebotlottam a dadaizmusba, ugye a modern festészet történetében a dadaizmus egy markáns rész. Na én ezt én rögtön úgy láttam, hogy a lényeg az ott van, a dadaizmusban, nem a Paul Klee-be, nem a Daliba, meg nem sehol, hanem a dadaizmusban, vagyis Marcel Duchamp-ba. Tehát azt tetszett, az állt a legközelebb hozzám, ezért mondtuk azt, hogy hát én fiatal dadaista művész lettem azonnal, megalkottam a saját izmusomat, az Edwin-izmust, kiáltványokat írtam, közben megismerkedtem a Lacával, a Rivers együttesnek köszönhetően, mert ők oda jártak bulizni, és a teraszukon találkoztam, megkerestek, hogy hallom, te is festesz, én is, de jó, mutasd, elvitt hozzájuk, emlékszem, egy fekete zongorát felnyitott, elővett belőle 40 darab képet, fú, Laca, mondom, mekkora vagy, tehát örök barátságot kötöttünk. Rögtön oda ajándékoztam a trombitámat, volt egy trombitám, hogy majd zenekart csinálunk, addig is gyakorolj. Én meg oda kéreckedtem, hogy hadd gyakoroljak az ő zongorájukon, mert volt a családnak egy zongorája. Tehát mi akkor úgy funkcionáltunk szabad időnkben, mint fiatal dadaisták, akik a kocsmába este felolvastuk egymásnak a verseinket, illetve ha megfelelően berúgtunk, akkor kiáltványokat fogalmaztunk meg. Volt olyan este, amikor 4-5... Igen. Tehát volt, amikor 4-5 manifestumban is megfogalmaztuk a művészeti elképzeléseinket, amit vagy elvesztettük, vagy másnap rossznak ítéltük. A lényeg, hogy ez a tevékenységünk, hogy dadaisták vagyunk, minden művészet, mindenkinek egy művész jár, és egy művésznő, ezt mi terjesztettük, és ebbe éltünk. Annyira, hogy csináltunk egy klubot, ha ilyen életrajzi beszélgetésben vagyunk, hagyd mondjam el, Purgatórium néven egy barátunk mondta, hogy az apukája a postások szakszervezeténél magas, beosztású ember, és van egy helység, ami ott áll üresen, van benne 2 pingpongasztal, senki nem használja, menjünk pingpongozni. Mondom, gyerekek, álljunk meg, csináljunk egy saját klubot. Létrehoztunk egy magánklubot, azt a nevet adtuk, hogy Purgatórium. Én ismertem az összes kecskeméti zenekart. Szóltam nekik, mondom, gyerekek, nyitunk egy klubot, gyertek játszani. Több barátaimnak szóltam, nyitunk klubot, gyertek verset szavalni. Egy pillanat alatt megszerveztük a Purgatórium megnyitóját. Iszonyú sikeres volt, teltház előtt, marasok, fiatal, nagyon jó buli volt. Felolvastam én is ugye az új, a legsikeresebb manifestum, ami fennmaradt, az Edwinista kiáltványt. Felolvastam, koncert volt, minden volt, de sajnos ezt a klubot egy rossz hír terjedt, a rendőrség bezárta. Megtiltották, hogy nem lehet itt klubozni, sőt, külön-külön mindenkit behívtak, hogy mi ez az egész. Nem szabadott szólni egymásnak arról, hogy benn voltunk külön-külön. Persze este mindenki elmondta, hogy te is benn voltál, én azt a mindenit.
És akkor ez volt egy ilyen, akkor találkozott először a hatóságokkal, a hatósági, addig nem tudtuk, hogy ilyen van, hogy valakinek nem tetszik az, amit mi csinálunk, hát marha jó volt, mindenkinek tetszett. Na, akkor ütköztünk a politikával először. És hát közben eltelt a két év, és közelgett a fő nagy probléma, akkor minden fiatal számára, hogy hogyan ússzuk meg a katonaságot. Ugye vége lesz a nyomdászatnak, nyomdásztanulóként egyből be kell vonulni, az két év kiesés az életből. Ráadásul ugye mi békepárti hippi gyerekek voltunk, hogy így mondjam, tehát a számításba se jött, hogy mi katonák legyünk. Tehát mindenki eszeskedett, hogy hogyan lehetne megúszni. Hát én nekem egy haverom mondta, hogy figyelj, azt mondja, mi megyünk ki NDK-ba dolgozni, aki kimegy dolgozni NDK-ba, az eleve két év halasztást kap, tehát addig biztos, hogy nem visznek be. Ne hülyéskedj, tényleg, de szuper. Akkor hogy kell jelentkezni? Mondja, hogy be kell menni a tanácsra, és jelentkezni kell. Úgyhogy másnap rögtön be is mentünk, én meg még két haverom, akik szintén nem akartak, és jelentkeztünk NDK-ba. NDK-ba vendégmunkásnak. Akkor mondták, hogy... Hát nem tudom összehasonlítani, de valószínű, igen, ez nyilván. A poén az az volt, hogy bementünk, mondták, hogy ne is mondjunk szakmát, mert szakmára már nincs hely, csak betanított segédmunkára, mondtuk, teljesen mindegy, nekünk az a lényeg, hogy mehessünk, úgyhogy kimentünk présgépkezelő munkakörbe, Drezda mellett, Neustadtba, Közép-Európa legnagyobb mezőgazdasági gépgyárának a stancerályosai lettünk ilyen betanított munkásként, és hát ott melóztunk. De én ezt ott hagytam, hat hónapig bírtam, hat hónap után ott hagytam, hazajöttem, automatikusan behívtak katonának, ahol én mondtam, hogy én idegi problémákkal szenvedek, ezt akceptálták, és beütötték, hogy békébe alkalmatlan, háborúba szakszolgálat. Az volt életem legboldogabb napja, nyertem két évet, borzasztó, boldogan jöttem haza Szentendrére Kecskemétről, elhelyezkedtem a kempingbe, mint éjjeli őr, és nagyon jól éreztem magam. Közben Felugosi Laca festő barátom szintén ezzel a problémával szembesült, hogy megkapta a behívót. Hát ő úgy úszta meg, mint annyian abban az időben, csak mondom, az idősebbek ezt tudják, hogy sok sört ivott Szeduxeinél, akkor pszichedelikus állapotba kerülsz, és önkívületbe vagy, beszélsz hülyeségeket, akár stb. A Laca ezt csinálta, és úgy vonult be. Úgyhogy őt rögtön a zárt osztályra vitték, nekem megjött a hír, hogy a Laca zárt osztályon van, amire mi számítottunk, hiszen ez volt a cél. Én meg, mint fiatal dadaista, aki ugye mi úgy éltünk akkor, hogy minden tevékenységünket művészeti alkotásnak tekintettünk. Innenből aktivitás lett, vagy innenből persze. Igen, tehát az, hogyha mi berúgtunk valahol, az nem egy izé volt, hanem az egy művészeti tevékenység, aminek egy manifestum volt. Tehát én nekem természetes volt, hogy amikor sikerült a Lacának bejutni a zárt osztályba, hát mondom, én ezt megünneplem, meghirdettem, délután szóltam, akikkel találkoztam, hogy figyelj, csinálok egy happeninget a Szentendrei főtéren holnap 4 órakor, gyere el, mondom, te is írsz verseket, tudom, gyere el, olvasd fel egy verset, az egész, mondom, egy eszme zárt osztályba vonulásának az emlékére van, fél órát fog tartani, jó, jövök. Mint éjjeli őr megismertem, ott egy ilyen amatőr színjátszó tábor volt, szegény Vértes Andris, szintén azt mondja, ő ír verseket. Mondom, akkor gyere el te is. Azt sem tudtam, kicsoda, szegény. Ugye eljött másnap 4-kor a főtéri színpadon. Tudnék, a színpad adta az ötletet valójában, hogy az egy jó helyszín, hiszen ott van napközben üresen, a rengeteg turista mászkál, hát milyen jó lehetőség előadni valamit. Tehát oda hirdettem meg az akciót. Úgyhogy egy olyan eszme zárt osztályba vonulásának a tiszteletére, emlékszem, egy barátom 9 darab kézzel írt meghívót gyártott előző este,
De ez így a szűk haveri körbe terjedt el, hogy ez van 4 órakor. És hát én elolvastam egy előadásomat, a dadaista szöveg, se eleje, se vége, se értelme, viszont jó hangzott. Kicsit ott zenéltünk, furulyaszó, egy bőröndön doboltak, egy barátom elolvasta a verseit, és aztán vége lett. Ezt mi úgy tekintettük, hogy mindenki szereplője ennek az előadásnak, aki arra téved. Tehát a néző, azt is szereplőnek tekintettük. Ebből a bőröndből ilyen tárgyakat ajándékozgattam, mit tudom én, rossz rádiócső, senzlonyláb, meg tehát ilyen dadaist, csupa hasznos dolog, amit mint popművész kaptam egy barátomtól, így hasznosítottam, hogy ezt szétosztogattam a turistáknak, ennyi körül, senzlonyláb, de jó. Tehát, de mi ezt egy totális színháznak tekintettem, az is volt a címe, hogy Nalaja Happening. Véget ért az előadás, megyünk le sörözni a görög kancsóba itt Szentendrén, épp szállunk le a színpadról, látjuk, hogy jön egy rendőr. Elkezd igazoltatni egy kislányt. Azt nem tudtuk ki, az velünk volt. Igazoltatja, mondja, hogy nincs személyigazolványa. Erre egy másik srác a társaságból, úgy hívták, hogy Grün, mint később megtudtam, ilyen vicces fiú volt. Ha bemutatnám, most biztos, hogy 2 percen belül vicceket mesélne, tehát ilyen túl vicces volt. Az oda ment a rendőrhöz, mondta, hogy nem baj, hogy nincs személyigazolványa a kislánynak, az ő felügyelete alatt áll, majd ő igazolja. Igen, azt mondja, akkor adja ide az izét. Azt mondja, itt odaadom, de csak átvételi elismervény ellenébe. Na ne szórakozzon, jó, vicceltem, biztos, hogy odaadta. Ennyi volt a... De ez a igazoltatás, amíg zajlott, a főtér másik oldalán megjelent egy önkéntes rendőr, mint később értesültünk, ami csak azt látta, hogy gyanús, nagyhajú, hippi külsejű fiatalok gyűrűjébe egy igazoltató rendőr van, szorongatott helyzetnek ítélte, betelefonált az mentőállomástól a rendőrségen. Kijött egy jeep rendőr, kiugrottak belőle 5-en, fegyverekkel, és mindenkit elvittek, aki nagy hajó volt. Tehát olyanokat is, aki szegény, csak arra sétált. Tehát bejött ez a koncepció, hogy szereplője lett mindenki. Minket nem vittek el, mert mi már nem voltunk, ott lementünk sörözni 50 méterrel arrébb. Nem is tudtunk erről a... Azt láttuk, hogy igazoltatás, de ott hagytuk. És akkor utána derült... És akkor ugye én este mentem a kempingbe. És akkor már én bezártam az ajtót, látom, jön egy autó, mentem oda, az éjjeli őrnek ez a dolga, engedtem be, a rendőrautó jött be. Jön oda a rendőr, azt mondja, Zámbó István, éjjeli őrt keressük. Hát én vagyok, az mondom. Igen, azt mondja, Pista, hozd a bilincset, megfogtak, kifordították a zsebeimet, megbilincseltek, elvittek. Hát mondom, ez is az előadás része. Délután én ilyen hülye vagyok, hogy ezt kitaláltam. Hát nem mondom, hogy holnap elengednek, de nem engedtek el, hanem 6 hónapig tartó vizsgálati fogságba keveredtem. Mint kiderült, nem csak én, még 9 ember, aki ott volt, abból 4 nem tartozott közénk, azokat elengedték. Minket viszont bent tartottak 6 hónapig, úgyhogy egymást se láttuk, semmit nem tudtunk, és nem értettem az egészet, hogy mi folyik. És akkor így történt ez a rendőri eset. Na most az történt, hogy 6 hónap után derült ki, amikor megvolt a tárgyalás, mindenkit annyira ítéltek, amennyit bent volt. Nem fogjátok elhinni, hogy mi volt a vád. Akarat egységben elkövetett garázdaság, amit ugye gondolkoztunk, na, hogy nagy szürrealista dadaisták, hogy ez micsoda. Akarat egységben, tehát mindenkinek egyet kell gondolni, az biztos. Akarni, azt még. Na, az a lényeg, hogy ez azt fedi, hogy a bíróság 6 napi tárgyalás után megállapította, hogy egyénenként senki nem követett el
botrányt nem okozott, bűncselekményt nem követett el, viszont csoportba történt a dolog, ezért az kimeríti a botrány okozást, ezért mindenkit kitöltöttnek, ítéltek, és elengedtek. Na, amikor hazaengedtek, akkor tudtuk meg, hogy mi történt visszamenőleg 6 hónapig. Hát az történt, hogy amikor engem letartóztattak, másnap házkutatás volt nálunk is. Meg a másodrendű vádlott, szobrász barátomnál, meg még valakiné. De hát nálam egyből megtaláltak egy csomó dadaista könyvet, egy példányos verses kötetet, meg többek között a szabadtéri tárlatok, amiket akkor már csináltunk, szabadtéri tárlatainknak a vendégkönyvét, amit mindig kiraktunk, és odaírtuk Filctól, hogyha a következő buliról értesülni akarsz, akkor írd ide a címedet. És ott gyülekeztek a címek, volt vagy 300 cím, nem csak magyar cím, hanem külföldi turisták, NDK, csehszlovák. Na ez az. Hát később magától a nyomozó bácsitól tudtam, megtalálkoztam vele egy 8 év múlva a Héven véletlenül, már nyugdíjas volt, akkor mondta el, hogy egy külön ügyosztályt hozott létre, képzeld el, a belügyminisztérium, hogy ezt a címlistát leellenőrizzék. De hát azt sem tudtuk, kik azok, tehát se. És akkor 6 hónap az azért kellett, mire ők rájöttek, hogy hát itt nincs semmi. Tehát jobb, hogyha minél előbb elítéljük őket, azt felejtsük el az egészet. De nem lehetett elfelejteni, mert a nyugati sajtó viszont közvetített. Tehát erről írt a Szabad Európa Rádió, először is ezt kommentálta a tárgyalást. Tehát mi akaratunkon kívül ilyen ellenállók lettünk, hiába mondtuk, hogy mi nem álltunk ellen senkinek, soha nem politizáltunk, semmi nem volt. Mégis ilyen hírbe keveredtünk, hogy mi mekkora ellenállók voltunk, nem voltunk azok, egy ilyen hülyeség. És akkor kijöttünk, és akkor kezdődött el egy új fejezet az életünkbe, amikor a hatóságok mondták, hogy hát itt nem lehet szabadtéri tárlatot csinálni engedély nélkül, és akkor mondtuk, hogy hát jó, hát hogy kell, és akkor mondták, hogy hogy kell, jó, akkor csináljuk úgy, és akkor beindult a dolog. Mindenbe segített a rendszer. Ezt észrevettük, hogy tartanak tőlünk, hát ezt kihasználtuk, azóta is megvan a pincénk, itt a Szentendrén működik, stb. És akkor így elindult a 70-es évek virágzó művészeti tevékenysége, mert mi rögtön kértünk a várostól, hogy adjanak nekünk egy helyet, mert az a legjobb. Ők meg örömmel adtak, mert legalább meg tudtak figyelni. És akkor így jól el voltunk. Abszolút, viszont ebben bennem is tudatosítottad, hogy óvatosan kérdezzek, mert hogy kevés kérdés nem maradt, már csak időm. Tehát, hogy ez a beszélgetés ugye alapvetően a, mondjuk a te zenei munkásságodra próbál koncentrálni, hiszen a hangfoglaló programon belül kerül megrendezésre. És ugye, amit mesélte, hogy a 72-ben alakul meg a legendás Vajda Lajos stúdió, akkor kezdtek el ugye vele képzőművész csapattal dolgozni. De én azt javaslom most, hogy ugorjunk a bizottság, az Albert Einstein bizottság megalakulásához. 1979-ben járunk, ha jól emlékszem. Hogy alakult ez ki, hogy tehát itt voltatok ifjú dadaisták, lelkes képzőművészek, tehát maga a zenekar alapításnak a gondolata, mert hogyha jól emlékszem, talán a Johnny tudott, nem? Tehát hogy ki volt képzett zenész közületek, tehát hogy alapvetően nem, senki nem a zene felől jött. Jól emlékszel, volt egy Szoloszki Istvánnak hívták, Johnny a gitáros. Igen, ő úgy kerül, hát amikor mi ugye, na ezt kijöttünk, meg lett a Vajda Lajos stúdió, kaptunk egy pincét, ezáltal ugye mi szárnyakat kaptunk, mert keletkezett egy hely, a kiállításainknak, a megnyitójának az ürügyén, hogy csináljunk valamit, vagy performance csináltunk, vagy valami zenei előadást. Úgyhogy a 70-es években mi tulajdonképpen kortárs zenei kísérleteket folytattunk, idézőjelben mondom, dadaista szellemiségben. Ezt például úgy hívtuk, hogy intuitív, asszociatív és improvizatív hangterápiák és zajba lettek azok a zenei kísérletek. Így is hirdettük. Nagyon sokan kíváncsiak voltak rá.
És akkor mi előadtunk, mit tudom én, májkonzerv dobozokra írt dalt, vagy illatos sprayre írt dalt, ami le lett vezényelve, minden, vagy űropera, később csináltam egy 80 tagú zenekart, űropera előadás. Emlékszem, amikor összehívtam a zenész barátaimat, kérdezték, hogy hát most miben játszunk, a gyerekek, hát semmibe, mindenki abban, amiben akar. De mikor próbálunk, nincs próba, mondom, semmi nincsen, ezt összejövünk, azt csinálunk valamit, és pont az lesz, amit csinálunk, amit akarunk. Mondom, ez a dadaista szellemiség, jó is sikerült, nekünk tetszett, a közönség az más volt, hogy nem, az nem mindenkinek, ugye. Tehát a 70-es években ezekkel megzenésítettük a Hajdú Boilernek a műszaki leírását például. Laca énekelt, nem tudott énekelni, hát sokszor, azt se tudta, hol az egy, sokszor. De nem volt érdekes. És hát olyan volt, hogy direkt olyan hangszereken játszottunk, amin egy kicsit se tudott a másik. Tehát én is hegedültem, sose hegedültem, de azon kellett a feladatot megoldani. Azt mondani, hogy gátlások befolyásoltak volna az Nem, ez meg is fogalmaztuk, hogy a gyermekkor... gyermekkor tisztaságának, a gátlástalanságának a felidézése, amit egyébként én a Paul Klee festményeiből tanultam 10 évvel vagy 15 évvel azelőtt. Ez volt a lényeg, és akkor viszont megjelent a punk zene, és akkor mondtuk, hogy mekkora hülyék vagyunk, hogy mi erre nem gondoltunk, hogy visszatérni a rock and roll hangzáshoz és az egyszerű két akkordot. Azt még mi is tudjuk, két akkord, egy A meg D, az kész. Hogy ezt kihagytuk, és akkor csináltuk meg a bizottság együttest, de ott is azt egy ilyen média akciónak gondoltuk. Hát itt a gazember, egy oszlop, a gazember keresett meg engem, hogy akar egy zenekart csinálni, mert a Kartágó együttes meghirdetett egy tehetségkutató versenyt, és ő azon akar indulni, és nem tudok gitárosom. Mondom, gazikám, hogy ne tudnék, én is tudok gitározni. Miről van szó? Mondja, hogy miről? Hú, mondom, ez jó ötlet. Mondom, én tudok szakszofonost is, tudok, mindenkit tudok, mondom. És akkor így lett a zenekar. És akkor az volt a célunk, hogy Commerce számokkal bejutunk a döntőbe. Döntőt már tévé is közvetíti, és akkor játsszuk le az igazi programot, ami meglepetés lesz az egész országnak. És ez lett volna ez a katasztrófa zene. De hát sajnos annyira rosszak voltunk, hogy a Commerce számmal sem jutottunk be. Pedig már zsűribe is haverok ültek, ugye? És így nem lett botrány se. Viszont ugye megjelent Nagy Feró, aki vele született ösztönnel, imádta a szokatlan dolgokat, és mindenben benne volt, ami egy kicsit balhés. Úgyhogy ő mondta azt, hogy a gyerekek, hát akkor gyertek, most lesz a Fekete Bárányok koncert, adjátok ott elő. Ne hülyéskes, hogy tényleg, persze, azt mondja, te, jó. És akkor így kerültünk a Fekete Bárányok. Viszont a fiatalok kedvére, hogy mondjam el, tehát hogy itt egy elég éres ugrás van, ugyanis a Fekete Bárányok koncert, ez a legendás hajógyári szigetes 1980-as koncert volt, P-Mobile, Beatrice, Hobo Blues Band, és ugye ez a kis szentendrei művész punk zenekar, 30-40 ezer néző volt, ez a szigetnek az őse volt gyakorlatilag ez a koncert, és itt voltatok ti az előzenekarok. Azért megnéztem volna ott a Ricsésnek a fejét, amikor így fölmentetek és eljátszottátok a Nem bírom a gyűrődést. De hogy fogadtak titeket? Hát alig vártuk, hogy lejöjjünk a színpadról, mert itt verés lesz a vége. Tehát ott az első 3000 ember a jó édesanyánkba küldött vissza kórusba. De viszont mi készültünk azért pozitív dolgokkal, mert faros lemezből kivágtunk egy nagy bárányt, és akkor Fekete Bárány a koncert, Fekete Bárányt fölmutattuk, na az mindenkinek tetszett. Éljen! De ugye leraktuk, amíg elkezdődött a szám, átfestettük fehérre, felemeltük fehér bárány, ilyen. Tehát akkor örültek, ahogy zenéltünk,
menjetek, ezért, tehát ellene volt mindenki, nem csoda, különben. Viszont 40 perces műsor lement, hátra menekültünk, nehogy lássanak. Jönnek utánunk a tömegek. 10 ember, 50 ember, 100 ember, hogy mikor lesz legközelebb buli. Mondjuk, gyerekek, nem lesz, hát ez is csak véletlenül lett, nem itt a... De hát, hogy nem, mikor lesz buli. És akkor Vahorn Andrásnak akkor készültünk itt Szentendrén egy kiállításra, és beszéltük, hogy Bencsikém, akkor csináljuk a megnyitódon ezt a... adjuk elő még egyszer ezt a 40 perces programot, és akkor mondtuk, gyere, jó, jövő héten Szentendre, Péter Pál utca 6. Hallod? Nem hittünk a szemünknek. A Péter Pál utca 6-ban nem lehetett bemenni, már az utca tele volt tömeggel, nemhogy a pincébe nem fért le, ott 200 ember lefér a pincébe, azt annyi. De iszonyú sokan jöttek el, és akkor láttuk, hogy hát ez milyen jó, hogy nem csak nekünk tetszik, akkor... És akkor úgy maradtunk 6 évig a bizottsággal. Ugye az Albert Einstein bizottság még egy, ez sok minden másról is nevezetes, de tulajdonképpen az alternatív, vagy akkor mondjuk undergroundnak nevezték ezeket a zenekarokat, közül nektek lett először hivatalosan nagy lemezetek, tehát ugye nem volt még az URH-nak, nem volt a kontrollcsoportnak, nem volt az Európa kiadónak. hogy emlékszel vissza ennek, mi volt a története, hogy végül is Erdős Péter miért pont erre az összművészeti, dadaista, gátlástalanságra mondott igent? Szóval, hogy ti hogy jutottatok át akkor ezen a falon? Ugye a Kalandra Fel című lemezről van szó. Hát ez is egy véletlen volt, hogy hát mi nem voltunk képbe, hogy itt a magyar könnyűzene hogy működik. Nem, senkit nem ismertük. Fogalmunk se volt, hogy Ori, meg ilyenek. Mi az, hogy ori engedélyt kell, hogyha külföldre. De viszont volt egy, Wilpert Imrével volt egy riport. Már nem tudom, ki volt a riporter, de az keményen rákérdezett, hogy a magyar hanglemezgyártó vállalat miért nem ad ki olyan zenekaroknak lemezt, olyan nagy sikerű zenekaroknak lemezt, mint például a Beatrice. Ugye akkor volt a toppon a Beatrice. És akkor mondja, meg itt vannak az új hullámos zenekarok, mint a kontrollcsoport, bizottság, vágtázó halottkémek, hát mind 1000-2000 ember előtt játszottunk bulikon. Miért nem adnak ki? És akkor azt mondja állítólag a Wilpert Imre, hogy nem fogja elhinni, ezek tulajdonképpen nem is akarnak kiadni, mert nem jelentkeznek nálunk. És akkor a Vahorn András ezt hallotta a rádióban, úgyhogy ő fogta, beült a taxiba, rögtön bement, és hallotta, ezért itt van jelentkezni, mi szeretnénk kiadni. Tehát nem volt visszaút, és akkor elkezdődött egy tárgyalás, de aztán ők ki akartak ebből bújni, hogy ne, mégse adják ki, de az András az küzdött, és hát mi nem foglalkoztunk vele, viszont ezt kézbe vette a Vahorn Andris, és akkor ő keményen mondta, hogy ezt lehet csinálni, akkor belekötöttek, hogy itt nem jó, mert mit tudom én, ezt ki kell húzni, meg cenzúrázgatni próbálkatok, amiben mi tulajdonképpen belementünk, mert ilyen szürrealista szövegeknél teljesen mindegy volt, hogy most valamit kihúzunk, vagy nem húzunk ki. Szembe a Ricsével, aki mereven megmondta Ferro, hogy ő nem cenzúráz. Vagy így kiadjátok, vagy nincs lemez, kész. Meg a, jól tudom, a kontrollcsoport se járult oda semmilyen cenzúrához, mi megmondtuk, hogy persze, nyugodtan. De nem akarták engedni akkor, hogy bizottság legyen, ugye? Mert hogy az nem lehet, vagy miért nem lehet, nem értettük. Akkor senki nem értette. És akkor mondták, hogy azért, mert önmagában nem lehet bizottság, és akkor, hogy valamilyen bizottságnak kéne lenni. Igen, azt mondjuk, és akkor mondta a Laca, hogy a Albert Einstein bizottság például. Nagyon jó, nagyon jó. És akkor így lettünk AE bizottság. Sokan azt hitték, hogy mi valamikor központi bizottságként játszottunk, de ez nem igaz. Ez már csak a legenda. Tehát így lettünk mi Albert Einstein bizottság, nem fogadták el, hogy bizottság. Úgyhogy...
Ma már egyébként nehéz elképzelni, főleg a fiataloknak, hogy egyébként ennek a lemeznek a megjelenése mennyire revelatív volt. Én azt hiszem általános iskolás voltam, és amikor megvettem ezt a lemezt és hazavittem, hát ugye a rögtön ugye egy szállóigével kezdődik, tehát amit az egész generáció ugye hosszasan idézett minden buliba, hogy mit látsz Laca, hosszú kivárásnak, stb. Dialóg lemegy, nagy segget látok, de lehet, hogy nem is látom, hanem csak halucinálok. Meg ugye az egésznek a szellemisége elképesztően friss volt, hihetetlen erő. Tehát, hogy tényleg nem nagyon találkoztunk ilyen típusú, nem hogy zenével, hanem művészi akcióval. És ami az érdekes, az az, hogy sok-sok évvel később, tehát már jócskán 2000-es években jártunk, 2010 körül, nem tudom, te emlékszel arra, vagy hallottál róla, hogy nagyon sok zenei újságírót megkérdeztek, volt egy szavazás, hogy melyiket tartják az elmúlt 50 év legjobb lemezének. És mindenki legnagyobb meglepetésére a Kalandra feljött ki első helyen. Ami többet... Igen, hogy szerinted, tehát vajon, tehát mi lehet ennek az oka, miközben azért ezt tényleg, te magad is mondtad, hogy nem voltatok zenészek, de hogy miért sikerült ennyire erősre ez a lemez, hogy miért már tényleg a zenei szakújságíróknak a fejébe is úgy maradt meg, mint egy ilyen megkerülhetetlen alkotás? Igen, hát ez igazándiból nem tudom én se, de vannak tippjeim. Ami biztos, hogy értéknek tekintek én az egészbe, az a Felugosi Lacának a szürrealista, dadaista szövegei, amik önmagába költészet. Na most az bármilyen zenei aláfestést csinálsz annak, akármilyen rossz, azok a szövegek akkor is jók. Tehát részben ennek köszönhető, szerintem. De nagy részt mégiscsak annak az együttérzésnek, annak az általunk közönségbe felébresztett szánalomnak a jelenléte, akik sajnáltak minket, hogy szegények. Milyen szörnyű, ezt szeretik. Hát de végül is van benne valami. És akkor, tehát volt egy ilyen együttérzés minden koncerten, hogy drukkoltak nekünk, hogy sikerüljön. És amikor mi leálltunk szán közbe, hogy Laca, basszus, hát megint nem ott léptél be, akkor ők ezt azt hitték, hogy show-elem. Pedig nem az volt, hanem mind dadaisták, ugye úgy vettük, hogy teljesen mindegy, mi történik, mindig magunkat kell hozni, és abból rossz nem sülhet ki. Ugye többen ugyanez a Momentum a lemezen is rajta, amikor egy dal végén a vahornot belemormogja, hogy hát most lemaradtatok egy jó kis orgona szólóról. Véletlenül a szaxofonom végével kikapcsoltam az orgonát. És ugye, hogy ezek a dolgok így teljesen, hát akkor most erről lemaradtatok. Tehát, hogy véletlenül ilyen volt gondolom a legtöbb koncert. Igen, szóval szerintem ez az együttérzés is benne volt azért. Meg azért mi is azért menet közben kicsit kupálódtunk, mert kitanultuk egymást, hogy mit tudom én, Laca nem tudja, hogy 1, 2, 3, 4, 1, 2, hogy a periódus érzéke van valakinek, vagy nincs, azt nem lehet nagyon tanulni. Tehát inkább születni kell, de ugye mi meg tudtuk ezt oldani, hogy hát nem sikerült, akkor gyerekek, akkor ha a Laca odaér a szövegbe, és azt mondja, hogy szükség állapot, akkor Laca, te mondjad azt háromszor. Mert amikor először fogod mondani, fölfogjuk, másodszor az, hogy fel kell készülnünk, hogy ha harmadszor elhangzik, ott kiállunk. Tehát így csináltuk a számokat. Na most függetlenül attól, hogy ezt a szükségállapotot ő egyre mondta, vagy 4-re, vagy 3-ra, vagy 2,5-re, mi onnan számoltuk. Most egy zenei szakember ezt hallotta, nem értette, hogy ilyen sunyi helyen hogy tudnak beszállni egyformán. Tehát ezt egy zenei mesterműnek tekintették. Mondtuk, hogy nem tudjuk, hát ezt így csak megdomáltuk, hogy szükségállapot, kész, ennyi a kiállás. Tehát ez is közre játszott, hogy ilyen trükkök voltak ebbe, ami hát egy hülyeség az egész, de hát mégis működött, mert így tudtuk megcsinálni a számokat. És akkor tovább lendültünk, ment minden magába. Tehát valójában ez a önfelett, gátlástalan, örömzenélés, meg önkifejezés, dadaista, szellemiségű, szürrealista szövegek előadása, úgy unblock kiváltott a közönségből, aki erre nyitott volt valamit, és
Ez akkor abban az időszakban egyébként nem volt olyan nagy tett szerintem, mert az egy skizofrén politikai helyzetben elég volt valakinek őszintének lenni, az már hősnek számított tulajdonképpen. Márpedig mi ennek példája lettünk, mert mi nem törődtünk semmivel. Abban nem értek teljesen egyet, hogy ez csak szürreális volt, vagy csak dadaista volt. Tehát azért ezen a lemezen igenis voltak dalok, tehát lehet, hogy most tiltakozol ellene, de ezek kerek dalformák voltak, és nem csak, bocs, hogy én mint hallgató vitatkozom veled, azért nem csak ilyen szürrealista vagánykodás volt, tehát a Nem bírom a gyűrödést, vagy a Kamikaze, vagy a Már megint itt van a szerelem, nem tudom, vaníliaálomkeksz, kések, hatalmas kések. Szóval ott nem csak ilyen automatikus írás volt, hanem azok kerek szövegek voltak, refrénnel behúzták az ember, tehát azért sok marháskodás volt benne, de az így dalformailag is szerintem kerek volt sokszor. Azon gondolkoztam most, amikor idefelé jöttem, hogy ti a Monty Python csoportról akkoriban hallottatok bármit egyébként? Mert hogy nekem összhangulatában kicsit a Monty Python jutott eszembe még. Igen, hát ugye az irónia, önirónia, az nekünk, hogy mondjam, az természetes volt, hogy azt alkalmaztuk valójában minden körülmények között, és hát ismertük, hogy ne azt a humort, azt nagyon szerettük. Az érdekes elmondani, mert akkor még nem láthattad moziban, nem láthattad tévében. Nem, akkor nem ismertük. Akkor még nem volt. Szerintem akkor még nem volt. Akkor visszaszívom, mert hát úgy ismertük, hogy valahol láttuk. Most már én nem emlékszem például, én hol láttam először, tévében, vagy a moziban talán, vagy Nyugat-Európában, nem tudom, de láttuk, és hát ottan készek lettünk attól, hogy ez egy kultikus filmé vált. Ugye még egy lemezen jelent meg az Albert Einstein Bizottságnak, a Jégkrém Balett, és tulajdonképpen 85-ben már vége is lett a zenekar pályafutásának, hogy te erre, pont ráadásul egy európai turné után, ugye, hogyha jól mondom, ugye, ami akkoriban megint csak egy óriási dolog lehetett. Egyáltalán hogy jutottatok ki 1985-ben Európába? Ha jól tudom, egészen a Roskildei fesztiválig jutottatok. Így van. Hát, mint képzőművészek hívtak meg minket, Párizsba egy triennáléra, egy kortárs képzőszeti triennáléra, ahol a kísérleti zenei műfajt először vették be a művészeti műfajok közé. És minket meghívtak, de nem mint képzőművészeket, de nem festményekkel, hanem bizottság előadáson. Na de, nem lehetett kapni engedélyt, mert ugye mi nem vagyunk zenekar. Nincs ori engedélyünk. Külföldre csak ori engedéllyel lehet menni, és akkor ezt is a Vahornad is, ő volt az aktív köztünk, aki ilyen adminisztratív dolgokat magára vállalt. Ő bement küzdeni, és kiharcolta, hogy szerintem a magyar rock történet egyetlen zenekara mi vagyunk, aki úgy kapott ori engedélyt, hogy akkor lép érvénybe, amikor Hegyes Halomnál kimegyünk, és akkor veszti el az érvényét, ha visszaértünk. Tehát egy alkalomra kaptunk ori engedélyt, így részt vettünk ezen a biennálén, majd utána egyik társaságban levő barátnőnk, a Petrovics Gyöngyikének az akkori pasia, fiúja, udvarlója, a Dietmar Lupfer, egy fiatal német fiú, szilveszterét itt töltötte, és belecsöppent egy ilyen új hullámos szilveszteri buliba, a Bercsényi klubba. Talán neked mond valamit, a Bercsényi klub egy legendás helye volt. Igen. Tehát ennek a úgynevezett New Wave új hullámos korszak zenekarainak az egy legendás helye volt, és mi ott játszottunk, és akkor ez a német fiú, ez annyira megdöbbentettől az egész látványtól, hogy fölhagyott a azt hiszem, ilyen kosárlabdás sportoló volt, és menedzser lett. És kivitte a bizottság együttest nyugatra.
mint kiállító is kivitt a Rothe Fabrikba, Zürichbe, vittünk ki nagy kiállítást, meg performance-eket. Tehát beindult az ő segítségével egy ilyen európai terjeszkedés, és elég sokat voltunk, úgyhogy eljutottunk Roskildéig is, Roskildével is nagy sikerünk volt, de akkor már a Laca mondta, hogy ő neki nincs kedve az egészhez, abba kéne hagyni, mert hát már hát én pont azt mondtam, hogy most akarjátok abba adni, hogy végre tudjuk a számokat, mondom, ti ég vagytok, mondom, hogy játsszunk még egy darabig, aztán hát majd lesz valami. Hát tudik, meghívták, amíg a Roskildét lenyomtuk, utána meghívták már a következő évre a nagy színpadra, ami egy sikert jelent, ez olyan, mintha itt a Sziget Fesztiválon játszol egy kis sátorba, és arra jön a valamelyik szervező, azt mondja, gyerekek, ti jövőre mentek a nagy színpadra, mert ez olyan jó. Tehát nekünk ott sikerünk volt, függetlenül attól, hogy a szövegben ott senki nem értett semmit, de hát az egész előadás volt megjelenésünk, úgy látszik, hogy az azért lehozta ezt a dolgot. Na a lényeg, hogy abba hagytuk, akkor elhatároztuk, hogy ezt abba hagyjuk. És akkor abba hagytuk, akkor én felélesztettem a Happy Dead Bandet, ugye nekem az párhuzamosan volt is, sőt én közben is kísérleteztem, hogy gyerekek, alkossuk meg saját magunk előzenekarát. És akkor egy zenekar vagyunk, de kettő. De hát ez nem vált be, mert egy-két koncertet adtunk így, aztán elhagytuk. És akkor így meg viszont abba hagytuk, utána megcsináltuk az új modern akrobatika csoportot. Szemző Tiborral a 180-as csoportban volt régen, szintén egy erős csapat volt kortárs zenében. A Csipi? Igen, nem tudok róla. Lehet. És akkor az volt az izénk, hogy ugye a performance-ek azok egy erősségünk volt a Felugosi Laca, meg a Szirtes Jancsika révén, meg hát a többiek révén is, és akkor ha csinálunk egy olyan formációt, ami mellett a bizottság is egy operett zenekar tulajdonképpen, tehát egy még brutálisabb, durvább variációt, amiben nem a zené az elsődleges, hanem a performance az elsődleges. Azzal voltunk ilyen fesztiválokon, még 3 évig működött, az is abban maradt, és akkor nekem megmaradt a Happy Dead Band máig is. Mindenki csinált egyénileg, külön Laca is csinált ilyen egyéni kiadványokat, Inka Számtan néven, meg Dojó Otthon, meg sok, az András is csinált egy párat, tehát külön dolgozott mindenki, és akkor ez máig is így van. Még a Happy Dead Bandről picit beszéljünk, ugye a rendszerváltozás környékén az egyik legmenőbb, vagy legtrendibb, vagy legcoolabb szórakozó hely a Tilos az Á volt a Mixed téren, és emlékeim szerint nagyon sokat játszottatok ott, vagy szinte ilyen klubzenekar voltatok minden csütörtökön, minden pénteken, sok-sok éven keresztül, hogy az, te hogy emlékszel vissza arra a periódusra, tehát hogy az meg eleve minden héten ugyanazt játszottátok, vagy ez inkább ilyen szórakoztató ipari, hogy mondjam, gesztus volt már részletekről, vagy egyszerűen csak jól akartátok magatokat érezni? Hát ez az utóbbi, jó akartuk magunkat érezni, mivel ugye ezek a kísérletek abban maradtak, mindennyi egyéni útra, nekem több időm keletkezett, az igény megvolt rá, mi mindig örömzenét játszottunk tulajdonképpen a bizottsággal is, tehát itt én ezáltal ugye kicombosodott jobban a zenekar, mivel nekem lettek energiáim. Hát, és mivel itt a Happy Band, de azért egy-két komoly zenész is benne van, máig is, csak említsem Horányi Sanyikát, aki ugye a jazz tanszakon tanít azóta is, majdnem minden mai gitáros az ő keze alól kerül ki. Ő ugye itt a szomszéd, együtt nőttünk fel, tehát ő volt benne, Johnny volt benne, a bizottságból egy-két ember, de mi nekünk nem volt művészeti koncepciónk, mi az infantilis eklektikát nyomtunk, tehát mindent játszottunk, amit szerettünk. Sőt, az volt a cél, hogyha valaki kimegy, mondjuk hallgat egy számunkat, ami egy elég színvonalas, Horányi Sanyikának köszönhetően, meg a profi zenészek, ott én voltam a legutolsó, aki tudott valamit, tehát mindenki
nagyon jó volt, vagy máig is, profi zenészek. Mondjuk játszunk egy Miles Davis feldolgozást, és kimegy valaki a WC-re, visszajön 5 perc múlva, azt hiszi, hogy egy lakodalmas zenekar játszik, mert egy olyan stílusban játszunk. Tehát, hogy önmagunkat meghazudtolva játszottunk különböző stílusban, azért mondom, hogy infantilis eklektikát nyomunk máig, és mindent játszunk, tulajdonképpen saját számokat is, 80-as évekből feldolgozásokat, jazz-rock számokat játszunk, nagyon sok Miles Davis feldolgozást csinálunk, és hát ha kellően berúgunk, akkor marad még a üpce-üpce lakadalmas rész is. De az már műsoron kívül szokott menni, lecsengésképpen. Az életforma zenekar vagyunk tulajdonképpen. Még azt akartam mondani, bocsáss meg, hogy tehát a Happy Band-del ez azért maradt fönt máig is, mert hát itt mi hangsúlyozunk, hogy amatőr zenekar vagyunk ennek ellenére, tehát mi nem menedzseljük magunkat, ahova hívnak, megyünk, és körülbelül ez volt a lényeg. Az, hogy mi nekünk volt akkor egy klubunk, akkor értük a virágkorunkat, de már nekünk előtte is volt egy nagyon jó klubunk, a Fiatal Művészek klubjában, minden csütörtökön játszottunk, ugye a képzőművészeti főiskolára, meg a képzőgimiből mindenki ott volt, minden csütörtöki bulin, nagy sikeres dolog volt, és a rendszerváltáskor a FMK épületét eladták, egyre kevesebb lett, megszűnt a klub, és akkor a mázlink volt, hogy akkor nyílt a Mikszátéren a Tilosozá, és akkor meghívott a Vova, hogy nem jöttök játszani pénteken, mondom, megyünk, hogy ne mennék, most szűnt meg a klubunk, nincs helyünk. És akkor olyan jól sikerült a koncert, hogy mondta, hogy jöjjön következő pénteken is, következő, és 6 évig minden pénteken játszottunk. Tehát a Tilosozá periódus. Tulajdonképpen még egy dolgot akarok megkérdezni, illetve gyorsan meg egy lábjegyzet, hogyha valaki nem ismerné a sztorit, hogy mert többször említetted Miles Davis-t, és azért van itt egy-két zenész is a nézők között, hogy majd nézzetek utána, van egy isteni sztoria az öcsinek, true story, hogy Miles Davis vásárolt tőle festményt, 2 darab festményt 1991-ben. Ha valaki rákeres a neten, megtalálja ezt a sztorit, mert ez azt gondolom, hogy és nagyon kalandos úton ez egyik festmény végül még vissza is került hozzád. Még nem sokan mondhatják el, hogy Miles Davis elment a műtermükbe, és gulyáskrémes szendvicssel vendégelted meg. Hát mert végül is valamit csak kell adni egy Miles Davisnek, nem? De nem is ezt akartam kérdeznem azt, hogy 2011-ben volt a Műcsarnokban egy hatalmas kiállítás, ha jól emlékszem, Gulyás Gábor volt akkor a Műcsarnok igazgatója, meg talán ő volt a kurátora is a kiállításnak. Ugye az volt a címe, hogy a bizottság a Műcsarnokba megy, 2. sírba visztek. Nekem ez a plakát mai napig egyébként megvan otthon, és ami egészen fura és rendkívül izgalmas élmény volt, tényleg egy ilyen hatalmas múzeumban, hatalmas kiállított térben a ti életműveteket látni, minden egyes elemével, videóval, képzőművészettel, performanszok voltak, beszélgetések, hogy ti ezt hogy éltétek meg, hogy neked milyen volt, hogy egy ilyen kis szentendrei pincéből, te mondtad, hogy ugye ilyen kis dadaista marháskodásokból egyszer csak egy kanonizált, nem tudom, művészek lettetek, milyen volt megélni ezt a műcsarnokos kiállítást? Hát meglepődtünk, az biztos, és ahogy erről tárgyaltunk, megkeresett a Gábor, ugye elég hamar kiderült, hogy itt neki van egy határozott, mint művészettörténész, egy határozott szakmai elképzelése az egészről, tehát hogy igazándiból mi sugaltuk neki ezt, hogy hát fél év múlva akarta megcsinálni a kiállítást, hogy szólt, és mondtuk, hogy ez a mi életünkben egy sokkal nagyobb falat, meg fontosabb falat, mint hogy fél év alatt összerakjunk valamit, hogy nem lehetne egy évre legalább erre. De mondta, hogy nem lehet, akkor kiderült, hogy ő tudja, hogy mit akar, és akkor mondtuk, ja, hát akkor jó van, akkor mi mindenben benne vagyunk, mondjad, mit csináljunk, amiben tudunk, segítünk. Tehát ez teljes mértékben a Gulyás Gábor koncepciója valósult ott meg, az ő munkáját dicséri,
Mi csak részt vettünk, ahogy tudtunk, adtunk fotókat, meg olyan anyagokat, stb. Tehát, hát az meg megtiszteltetés volt. Mondjuk volt valami politikai felhangja a dolognak, mert nagyon sok... Hát igen, hogy voltak ilyen negatív cikk is egy-kettő, hogy mit tudom, prostitúció, bizottság módra, mert hogy miért, hogy lefeküdtünk a hatalomnak, hogy elmentünk. Hát mondom, azért, mert kiállítunk-e a bűcsarnokba, nem azt jelenti, hogy pártag leszek valahol. Tehát mi ezzel nem foglalkoztunk, de volt egy ilyen íze különben, és de ezzel együtt elég jól sikerült, rengetegen látták, és hát ez a Gulyás Gáborra köszönhetően létrejött. Mi örültünk ennek nagyon. Ugye végezetül engedj meg egy picit patetikus kérdést. Jó? Tehát, hogy azon gondolkoztam, hogy ebből az alkotó közösségből, még nevezzük a bizottságnak, tehát ezt a kört, akiket én így ismerek, azok közül, mert te vagy a legjátékosabb figura. Tehát abban az értelemben, hogy ugye kicsit ugye clownnak is neveztek téged, vagy ugye tehát ilyen egyfajta bohóc figurának, de ugye én azt látom, hogy mindig azt érzékeltem veled kapcsolatban, hogy te tudtad a legtovább kitolni annak a határát, hogy az ember komolyan vegye magát. Vagy legalábbis azt az érzetet keltse magára, hogy nem veszik komolyan. Tehát, hogy neked van valami recepted erre, hogy ezt a fajta kísérletező kedvet, ezt a fajta játékosságot hogy lehet megőrizni, és hogy ne savanyodjunk be? Hát nem hiszem, hogy van receptem. Ez, hát én ilyen vagyok, ilyen ösztönösen, hogy én, hogy mondjam, tehát én komolyan veszek mindent, de annyira mégse, hogy összevetve egyéb dolgokkal ne tudjam, hogy mi a fontosabb. Tehát oké, fontos a kulturális tevékenység, de nem az a legfontosabb. Tehát mindig van valami, és ezt jó azért tudni, mert akkor különben hát hazugságnak is tűnhet akár. Tehát én, ez egy hibám is különben, mert a zenekarban is a barátaimtól sokszor voltak, hogy te elbagatelizálod öcsikébe a dolgokat el. Hát mondom, szerinted. Én nem bagatelizálom el, de van, ami komolyabb, van, ami még komolyabb, meg van, ami nem annyira komoly. De ami nagyon-nagyon komoly, adott esetben, ha úgy veszem, az se olyan komoly, tehát minden, ugye... hasonló, minden ugyanaz másképp, ugye? Tehát ez én ilyen természet vagyok, hogy tehát vicc szeretem, először is szeretem a humorba levő iróniát, önmagamat is mindig megkérdőjelezve, tehát a képeim is nagyjából úgy látom így most így az eddigi melóimat most fotózzuk éppen, és akkor ugye egyben látom, hogy milyen szakaszok voltak. Tehát pontosan látom, hogy hát minden szakasz komolyan van véve, de ez nem azt jelenti, hogy ebbe bele kelljen halni, vagy valami. No, hát én nagyon szépen köszönöm a beszélgetést. Örökre meg köszönjük szépen a figyelmet.